this little heart. See what I should do, the battle of the love, baby, the much patience. Hey, Van benne élet, van benne állat, hogy a pénz és tigris a harcja. Én nem tudom most... éves a Helyérték Egyesület, de valójában mikor indult és hogyan? Mi az előélete az egyesületnek? A büszkeségünk az IFI Klub, ezúton is köszönve Pálfi Gábornak, Szabó Zénónak, Dóri Évának, Szabó Tamásnak, akik nem tudunk évszámokat, mindig csúszik a történet, nem mindenki másra emlékszik. Hát de 30 éve legalább, mert hogy ünnepeltük mi már az IFI Klub fennállását, a Boglári IFI Klubból indult el a történet. Azok a fiatalok alapították ezt az egyesületet, akik aktív zenészként dolgoztak a csapatban, vagy szervezőként dolgoztak a csapatban. És egyszer csak úgy gondoltátok, hogy egyesületté kell válni. Miért volt erre szükség? Hát elindult a világban ez a pályázati rendszer, és az ifjak úgy gondolták, hogy kéne több mindent csinálni, és lehet, hogy egy kis pénzügyi segítséggel ez jobban menne. Megalakítottuk az egyesületet, és hát ennek révén ugye már ezzel mentünk Erdélyben a tehetségkutatót, Sima Rock Fesztivált csináltunk Erdélyben, ami uniós pályázati pénz volt már, és hát minden költséget, ami egy ilyen szervezéssel, egy ilyen közösségi megmozdulással kapcsolatban létezhet, azokra próbálunk pályázati pénzeket megszerezni. Mire vagytok a legbüszkébbek a 25 év alatt? Gondolom mindenki valami másra, én arra vagyok a legbüszkébb, hogy még mindig vagyunk. És 25 éve rendületlenül, és hogy még mindig vannak tervek. A csapat erős, Dóri Éva előadása volt tegnap, amiben arról szólt a történet, hogy még mindig jó, hogy a közösség együtt van, és hogy mi találkozunk máskor is, nem csak alkalmanként, hogy közösség vagyunk. Szerintem ez az egyik legnagyobb ereje a történetünknek. És mi a titka ennek a sikernek és ennek a fennállásnak? Közösség. Nem tudok erre most többet mondani szerintem. Nagyon fontos a baráti kapcsolatok, hiszen az egész egyesület és az IFI Klub is baráti körből indult. Olyan emberek dolgoznak együtt, akik szeretik, tisztelik egymást, és hogy nincsen aláfölé rendeltség a történetben. Mindenkinek jogában áll, és el is várja a közösség azt, hogy a véleményét nyilvánítsa ki, hogy az ötleteit elmondja, megosszuk, és közös döntések útján megy a munka. Hogyan ünnepeltétek ezt a jubileumot ez alatt a két nap alatt? Hát most már nagyképűen, de mondhatjuk, hogy szinte szokássá vált, hogy a nagyobb évfordulókat valamilyen szakmai programmal, az idén is a 25-öt azzal ünnepeltük, hogy egy közművelődési konferenciát szerveztünk, ahol kicsit megvizsgáltuk azt, hogy a közösségeknek, a közösségi művelődésnek milyen szerepe van a városban, az egyesületben, a fiatalok körében, és a mi munkánkban mennyire volt fontos, vagy mennyire fontos még most is a közösség. És mi a tervetek az elkövetkezendő 25 évre? Utánpótlásokat szerezni, olyan fiatalokat, akik átveszik. Pont erről beszélgettünk tegnap, hogy már más, megváltozott a világ, mások a körülmények, sokkal nehezebb megmozdítani, de így is szeretjük őket, mert ők másképp élnek, más csinálnak, de hogy imádjuk a kreativitásukat és azt a nézőpontot is, azt a
rálátást, amit ők művelnek. Jó estét kívánok, sok szeretettel köszöntök mindenkit, a helyi érték gondolkodók és alkotók regionális egyesületének éves közgyűlésén, amely egyben egy konferencia is, és ünnepi alkalom is. És tisztelettel kérem Gergely Csabát, Cilát, egyesületünk elnökét, hogy köszöntse résztvevőinket. Sok szeretettel köszöntök mindenkit, a helyi érték egyesület 25 éves évfordulója alkalmából. Legyen még ilyen 25 évünk, igen. Én körülbelül 15 éve érkeztem Balatonboglára, úgyhogy azóta vagyok körülbelül én értünk tag, és ez egy ünnepélyes közgyűlésünket, ezzel nem megnyitom. Megkérem Ágit, hogy vezessen az ünnepélyes közgyűlésünket. Köszönöm szépen! Tudják! A Mikulást küldték el személyesen, akkor a ünnep van, különös ünnepre, különös ember küldtek. Magát a Mikulás. Úgy tudom, hogy jól tudtok énekelni. Legelőször arra jönnék kíváncsi, hogy ezt az üveget, ezt átlátszó folyadék van benne, ki tudjátok a kezemből énekelni. Valami szép Mikulás dallal. Hula fejes felhívó, jöjj el kedves csillagó, nincs rendelmet várva már, világ ének hangja száll. Van zsákodban minden jó, biósalma Márinka, jöjj el hozzánk, várunk rá, nagyon szép! Úgy láttam és hallottam, hogy a Tücsi kezdte el. Igen. Szép, köszönöm minden jelenlévőt a helyi érték 25. évfordulóját. Ez egy nem baseball-ütő van itt a kezembe, hanem ez egy múltba tekintő tárcsa. Azért hoztam magammal, hogy visszatekintsek, hogy mi is történt itt ezelőtt, 25 és még előtte. Aha. Szabó Zénó, Szabó Tomi, Dóévi,
Pálfi Gábor, nem felejtettem. Az édesítem nem kellett, hogy várj. Aznak, hogy beszélgetnek, zenélgetnek, borozgatnak, azt mondják, hogy alkossunk egy ifjúklubba. Meg is történt, megalakult az ifjúklub, jól érezték magukat, zenélgettek, megkeresték a Tónit, Isten nyugtassa, ő is csatlakozott ehhez a csapathoz. Valamit nem jól mondom, akkor magyarul csatok ki, de biztos így volt, mert a Tóni volt ennek a ifjúklubnak a lelke. De mikor már kevés volt az ifjúklub, mondták, hogy ne ifjúklub legyünk, hanem alkossunk egy egyesületet, mert annyian vagyunk már, hogy kell egy egyesület. És mi legyen az egyesületnek a neve? Hát helyi érték. Ugye helyi érték, megnéztem, mert készültem, a számjegynek a helyi érték táblázatban elfoglalt hely. Hát legerőszkodtak, ugye vannak egyes, tízes, százas, ezres, ott álltak az egyes helyi értéken. Úgy fejlődtek, nőttek, elkezdtek szerveződni, voltak ezek a rock tehetségkutató fesztiválok, és egyre többen látogatták ezt a helyi értéknek a rendezvényeit, és akkor pár év múlva már a helyi érték a tízes számjegy helyére került. Akkor már elkezdték a métát is rendezni, jöttek Magyarországról, külföldről, egyre többen, és a méta is nagyon kinőtte magát. Elkezdték elé, jött a jazzkésból. Azt is elkezdték, és azt is folytatták. Meg ugye van egy ilyen laci mondás, hogy furfa eszem, bele cérpán Málefi nére, ez most jutott eszembe, hogy csúnya dolga, jól elkezdett, hosszú befejezni. Ők nem fejezték be, hanem folyamatosan csinálták, és a mai napig is csinálják, és nagyon jól csinálják, csinálják, ez nem szép szó, de tevékenykeznek. Nézzétek el nekem, mert remény vagyok, rosszul látok, rosszul hallok. Balaton Bogárnak a legaktívabb egyesületei közé tartoznak, és ezután köszönjük nekik, hogy ilyen sok rendezvényt szerveznek a mai napig, és Bográdnak a kulturális színvonal emelik tevékenységükkel. Nincs is más hátra, mint további sok sikert kívánjuk nekik, legalább ennyit, amennyit idáig eltöltöttek ebben a tevékenységben. Isten értesse a helyértéket, folytassátok tovább, amit idáig megkezdtetek. Köszönöm szépen! Köszönjük. Biztos, hogy maradnak dolyedény lesz ez a következő 25 évre. Ilyen köszöntője még nem volt az egyesületünknek. Most nem érzem, hogy más látom. Köszönjük, köszönjük, és Nikulás, nincs velünk maradni egy ideig a konferencia alatt. Várnak a gyerekek, hogy elbúcsúzom tőletek. Legyetek, jól érezzétek, jól magatokat. Sziasztok! Köszönjük! Akkor még egyszer szeretném köszönteni az ünnepi közgyűlést, és nagyon szépen köszönöm a Nemzeti Művelődési Intézet Somogy vármegyei igazgatósága nevében azt, hogy erre a mai napra meghívtak minket, és mikor szóba jött az, hogy mai nap eljövünk ide, és előadást kértünk a Tücsi. Ő nagy vonalban csak annyit mondott, hogy az legyen a címe az előadásban, hogy közösségi bővelődés jó példái Somogy vármegyében. Jó gyakorlatai jó példái. Elkezdtünk gondolkodni a megyei irodán igazgatóasszonnyal is ordinával arról, hogy mit legyenek ezek a jó gyakorlatok. Úgy gondoltuk, hogy elsősorban olyan gyakorlatokat mutatunk be, amit a Nemzeti Művelődési Intézet
berkein belül működnek egyrészt az országban, minden vármegyében, illetve ezen belül Somogy vármegyében is. Ezt az ötletet elővezettem Tücsinek, hogy erről szeretnék beszélni. Ő mondta, nagyon jó, de erre maximum 15 perc időt tud nekem adni. Jó, mondom, rendben, akkor talán beleférünk ebbe a 15 percbe, viszont ő szeretné azt is, hogy mi a Nemzeti Művelődési Intézet irányából mondjuk el azt, vagy mondjam el azt, hogy hogy és mint kerültünk kapcsolatba a Nemzeti Művelődési Intézet, illetve a Helyi Érték Egyesület. Na, itt nagyon elkezdtem vakarni a fejemet, ugyanis az egy dolog, hogy én 9 éve dolgozom itt Somogyban közművelődésben, de a Nemzeti Művelődési Intézetnél mindössze most már 3 év, 3 hónapja. Úgyhogy akkor kellett keresnem olyan embert az ismeretségi körömben, aki ez az évekre, hosszú évekre visszanyúló kapcsolatnak a kezdeti időszakában is ott volt. Erre először volt a kolléganőmet, Travis Natália, biztos van itt önök között olyan, aki tudják, hogy ők ki. Mondom, Nati, helyi érték és az elemi az, hogy hogy? Hát, az olyan régen volt az a kapcsolatépítés, hogy ő még ön sem volt akkor ott a cégnél. Na, mondom, jó, van, akkor tovább megyek, akkor keresek még olyan embert, aki hát már talán ott volt a kezdeti időknél. Elhatároztam, hogy munkaidő beosztás miatt csütörtökön legjobb nap fogom ezt a telefonhívást megérteni. Hallgattam, egyébként dolgok voltak az irodában, telefonom csak. Jó, felveszem. Szia, Szalai Lilla vagyok, hogy jössz holnap a ünnepi közülésre. Jaj, szia, Gyil Lilla, persze, hogy jövök. Jaj, de jó, hogy hívtál. Nem vagyok elmedve a telefonodba. Hát mondom, bocsi, nem vagy elmedve, miben tudok segíteni. Akkor a dolgot megbeszéltük. De mondom, jaj, de jó, hogy hívtál, úgyis akartam vele beszélni, te vagy az utolsó meccs várom a témában. Tücsi azt kérde tőlem, helyi érték, Nemzeti Művelődési Intézet kapcsolatáról beszéljünk. Lilla, jaj, az jó régóta kezdődött. És akkor végül is eljutottunk oda, hogy volt egy olyan kezdeményezés többek között, és azt Tücsi is kérte, hogy ezt hangsúlyozom ki, hogy igazából a jó munkakapcsolata a Nemzeti Művelődési Intézet és a Helyi Érték Egyesület között akkor alakult ki, amikor jó pár éven keresztül, aztán 5 éven keresztül működött ez a kulturális közfoglalkoztási program. Závogyán Magdola, jelenleg a kulturáért felelős államtitkár asszony mindig szerette hangsúlyozni, amikor még az ENMI-nek a ügyvezető asszonya volt, hogy ez egész kulturális közfoglalkoztási program, ez ő neki köszönhető. Ugyanis akkor volt a rendes közmunkaprogram, ugye tudjuk, hogy milyen sikerben volt, és akkor ő elment Fintes Sándor belügyminiszter úrhoz, ugye akkor a belügyminisztérium koordinálta az egész tevékenységet, és azt mondta a belügyminiszternek, hogy ebből a nagy zsákból, de van ez a rengeteg közmunkás, ebből mi lenne, hogy egy a 2000 embert kivennének, és ezt a 2000 embernek olyan feltételeket szabnának, hogy minimum érettségivel kell rendelkezniük, és akkor akkor is már, de szerencsére, hogy ez a helyzet talán azóta már javult, elég nagy hiány volt közművelődési, hát mondjuk azt, hogy szakemberekből, vagy legalábbis közművelődési területen dolgozó emberkékből. Pintér belügyminiszter úr, hogy nem meg rábólintott, és akkor 5 éven keresztül tudott működni ez a program a nagy közfoglalkoztatásos programon belül, ez a kulturális közfoglalkoztatási program. És ennek a keretén belül, információm szerint kapott nem kevés, éveken keresztül évente több emberkét a Helyi Érték Egyesület az Nemzeti Művelődési Intézet berkein vagy a keretéből. Különösen információm szerint mondom, hogy gyorsan ez adta 5 perc beszélgetés alatt, amit a Lillától tudtam információkat magamba szívni, a kapcsolat így alakult ki. Én Lilla, én Tücsivel legelőször, amikor 2020-ban, amikor a Nemzeti Művelődési Intézetbe kerültem, akkor elindult egy ehhez hasonló, de már nagyobb léptékű program, akkor azt úgy hívták, hogy közművelődési foglalkoztatási és képzési program. Itt Somogyban elég nagy volt a szakemberi hiány akkor is, így összesen 5 plusz 1 képzési csoportot tudtunk indítani, különböző helyszíneken Somogy vármegyében, Kaposvár, Barcson, Balatonvárjárfürdőn, illetve Tabon, és annyi képzési órát kellett volna tartani,
hogy nagyon sok szerencsére, nagyon sok úgymond külső és nem nemzeti művelődési intézetbe tartozó szakember kellett, illetve tudtunk bevonni oktatóknak.